A valóság az, hogy minden embernek rá kell jönnie erre a 4 dologra, mielőtt túl késő lenne. A negyedik nagyon egyszerű, de a férfiaknak a leghosszabb időbe telik, mire rájönnek. Érdemes elmenteni ezt a videót, hogy később bármikor visszatérhess rá. 1. Az egyik legnagyobb hiba, amit elkövethetsz, ha azt hiszed, hogy a szerelem az, hogy megtalálod az igazit. A valóságban a szerelem a megfelelő emberré válásról szól. Ne keresd azt a személyt, akivel le akarod élni az életed hátralévő részét. Válj olyan emberré, akivel az életed hátralévő részét leélnéd. Azok az emberek, akik megérdemelnek téged, természetesen viszonozni fogják a szeretetedet. 2. Ha egyszer abba hagyod a fantáziálást önmagad ideális változatáról, és elkezdesz dolgozni azon, hogy halogatás nélkül azzá válj, rá fogsz jönni, hogy ez végig milyen egyszerű volt. A különbség a között, hogy ki vagy és ki akarsz lenni, az, hogy mit teszel érte. 3. Nem baj, ha elveszettnek érzed magad. Ez azt jelenti, hogy még sosem voltál önmagadnak ez a változata. El kell veszned, hogy megtalálhassd magad. Végül a negyedik. A házasság nehéz, de a válás még nehezebb. Fitnek maradni nehéz, de az elhízás még nehezebb. Pénzügyileg fegyelmezetnek lenni nehéz, de eladósodni még nehezebb. Válaszd a nehézséget. Semmi értékes nem jön könnyen. Dobj egy 100-ast, ha idáig eljutottál, és ha ez a videó valamilyen módon segített, akkor ez a csatorna biztosan neked szól.